Egy napon, mikor Mici Mackónak meg se pottyant 10 feles, eszébe jutott, hogy szétcsapatja néhány sörrel, mert így helyes. Elment tehát a kocsmába, s rábukott 10 korsóra, s egy órán belül meredten bámult az aznap evett borsóra. Aztán imbolygott hazafelé, lazán, mint egy hintaló. Arra gondolt, aki tőle józanabb, az mind tahó, s hogy ki nem eredjen, ugrándozott, esett, kelt véget. Így nem csoda, hogy jó néhányszor a saját kezére lépett. Ismert erdei körökben az az általános nézet, hogy Mici Mackó csak tiszta szesszel hígítja a mézet. És ez nem csak a féle szerény vélemény, ez Mici Mackó barátai szerint is egy rémregény. Mici Mackó minden útján mindig lerészegedik, ha Pestről indul 25-ször megáll inni Szegedig. A detoxikáló szerződtette 10 évre őt tanárnak, és Mici Mackó ezt énekli elrettentő példának. Én elég sokszor habozok, de 10 sör után borozok, aztán meg pálinkázok, 2 kocsma közt ingázok. Hulla jó, nem fázok, csak belülről ázok. Hulla jó, nem félek, iszok, amíg élek.